Sziasztok! Üdv egy újabb Miket ettünk részben. Arra gondoltam, hogy ezt a videót azzal kezdem, hogy ti megnéztek pár jelenetet arról, hogy hogyan is fogyasztottuk el a meal prep-es videóban készült ételeket, és amíg ti azt csináljátok, addig én megiszok egy kávét, és eszek egy kis zabszeletet. Ezek után akkor álljunk is neki a mai ételnek. Az egy köri udonleves lesz, rántott húsít fogok hozzá csinálni, méghozzá csirkemálből. Tudom, hogy itt vannak még a nagy melegek, viszont már úgy nagyon kívántunk valami leveses ételt, és mivel van itthon ez a paszta, van itthon udontészta, ezért erre esett a választás, úgyhogy lássunk is neki. Ehhez az ételhez fogunk használni vörös hagymát az alaplébe, tehát ebbe a köris leveslébe hagymát fogok egy kicsit lepirítani, és akkor utána felöntöm. A tetejére fog kerülni a levesnek próra vágott új hagyma. A csirke mellett csak ilyen kisebb darabokra vágtam fel, só, bors, semmi más fűszer nem kerül rá, és akkor ezt most be fogom panírozni pankómorzsába. Én a lisztbe szoktam rakni egy evőkanál kukorica keményítőt, mert szerintem ettől ropogósabb lesz a külseje. Úgyhogy most ezt bepanírozom, és akkor mehetünk is a főzőlaphoz. A hagymára egy ilyen 750 ml vizet raktam, mert ez a kis dasitasak, ez pont erre megfelelő, és majd csak 2 kocka köri pasztát fogok hozzáadni, hogy ugye most nem úgymond ilyen sűrű köri krémet szeretnék kapni, hanem ugye, hogy leves állaga legyen, ezért csak 2 kerül bele. És hogyha már felforrt, egy kicsit visszaveszem,
És ezt a kis kockát így fokozatosan adom hozzá. Ez itt majdnem 1,5 kiló csirkemell. Most tudom, ez így soknak tűnik, hogy úristen, kettőnknek ebédre, de ezt most mind ki fogom sütni, mert holnap is ezt fogjuk enni. A curry leves azt gondolom, hogy el fog fogyni ma, ehhez viszont szeretnék holnap krumplipürét csinálni, esetleg salátával. Én, ha nekiállok olajozni, akkor nem 2 szelet hús miatt, úgyhogy ezért is van az, hogy ezt már ma megcsinálom, holnap is tökéletesen jó lesz a rántott hús, és így legalább csak egyszer kell idejönni olajozni. Akkor ahogy mondtam, a maradék rántott húsihoz csinálok ma krumplipürét, ehhez már a krumplit így fel is kockáztam, és amit még csináltam, az csak egy 3 darab paradicsomból egy ilyen kis minimális saláta, amiben van só, bors, bazsalikom és balzsamecet. Már beáztattam, hogy egy kicsit úgy összeérjenek az ízek, úgyhogy kezdjük is a krumplipürével. Kaptam pár érett banánt, és az a kérés érkezett, hogy csináljak belőle valamilyen banános sütit, úgyhogy most ez fog következni.
Sziasztok! A mai napon gyózát fogunk csinálni, vagyis ilyen húsos batyukat. És a tésztát is, amiben a húsit rakjuk, azt is most fogjuk megcsinálni, de amúgy nem is túl bonyolult, mert csak vízből és lisztből áll a tésztának az összeállítása. A húsiba fog kerülni majd káposzta, só, bors, fokhagyma, gyömbér, szezámolaj, szake és szójaszósz. Nem kell olyan sok bele, ezért ezt a kicsit használom, amit még egy rendeléskor kaptunk. Úgyhogy ez ennyiből áll. Először a húsinak az összeállításával fogom kezdeni, hogy egy kicsit úgy tudjon állni, amíg megcsinálom majd a tésztát. A káposztából leveszek egy ilyen 3-4 levelet, és most ezt vághatnám késsel is, ugye nagyon apróra. Az a jó, hogyha minél apróbb, hogy ugye ne legyenek benne ilyen nagy darabok, mert ugye kicsi a kis batyú, tehát hogyha annak a fele káposzta, akkor azért az nem a legjobb. Szóval szerintem, mert ugye most mennyi? 400 g húsom van, azért egy 4 levelet ledarálok így a kis robotgépemmel, az a legegyszerűbb. Csak egy minimálisan vágom kisebbre, hisz ugye a nagy részét a robotgép csinálja, de hogy kényelmesen bele lehessen rakni. És akkor megy bele egy ilyen kis teáskanál gyömbér, egy evőkanál olaj, szezámolaj, és egy evőkanál szake. Illetve sóbors. Ja. Szójaszószt majdnem kihagytam. Ez kb. Ugyanúgy egy evőkanálnyi ez a kis halacska mennyiség, amit mi kaptunk. Szuper! Szerintem pont jó az aránya a káposzta és a hús között. Nekem ez most nagyon tetszik, ezt most jól eltaláltam. És akkor most legalább egy órát így állhat. Kicsit összeérnek az ízek legalább. Megy a fűtőbe, amíg megcsináljuk a tésztát. A tésztához konkrétan 240 g lisztre van szükség, és 120 ml vízre, és ennyi. Na jó, meg egy csipet só. El is készült a kis labdánk, most ő is egy kicsit pihen, hogy ne rögtön kezdjem el felvágni és kinyújtani, úgyhogy addig ezt is félreteszem, és én is egy kicsit megpihenek. Na, pihent a kis gombócunk egy fél órát. Most azt fogom csinálni, hogy 4 darabba elvágom. Jó, és alaposan ezt most be kell lisztezni, hogy ugye ne ragadjon oda a tészta.
nem tudom, hogy másnak is van esetleg ilyen kis szerkezete. Ezt már talán mondtam az egyik videómban, hogy ezt még férjem nagymamájától örököltük. A lényeg az az, hogy ezen 7 fokozat van összesen, és a 6-os az, ami így úgy elmegyek, hogy tényleg egy ilyen szép, vékony tésztát kapjak. Na, most, hogy megvan mind a 4 kis tésztánk, elkezdem kivágni ezeket a kis köröket. Hát én erre ezt a viszkis poharat használom, mert már így az évek során rájöttem arra, hogy ez a méret a legtökéletesebb arra, hogy viszonylag legyen azért töltelék is a tésztában, de ne legyen túl sok, ne legyen túl kicsit, ez egy tökéletes méret, majd lemérem, hogy ez kb. Hány centi átmérőjű, nincsen olyan ekkora méretű pogácsa szaggatom, szóval viszkis pohárra hagyatkozom. Úgyhogy elkezdem kimérni itt a végétől, hogy tényleg minél kevesebb hulladék legyen, és akkor ugye ilyen kis tésztákat kapunk, és azt egyelőre ugye félreteszem. Na igen, és akkor azt látjuk, hogy kb. 8-9 darab gyóza lesz majd egy ilyen tésztából, és akkor azt most meg kell szorozni 4-jel, és akkor kijön az, hogy kb. Összesen mennyi gyóza lesz. Valószínűleg a tészta lesz az, ami kevesebb, mint a hús, amit bekevertem, viszont nincsen semmi gond, mert ami megmaradt hús, azt simán csak ki fogom sütni serpenyőben, és másnap rizssel meg tudjuk enni. Nincs más hátra, mint hogy ugye megtöltjük a kis batyukat. Kb. Egy ilyen kis teáskanálnyi kerül bele egy ilyen kis tésztába. Az első 2 biztos, hogy elrontja az ember, mert akkor még nem annyira érzi az arányokat, de a lényeg, hogy tényleg szépen össze tudjuk zárni, hogy ugye ne nyíljon szét főzés közben. Még kiegészítjük, az az, hogy rakok ide a sarokba egy kis kukorica keményítőt, mert a batyuknak az alját azt ezzel fogjuk befedni, egy pillanatra csak így bele nyomkodom, és ugye a batyuknál a sütés az olyan, hogy folyamatosan ugye egy pozícióban vannak, tehát nem forgatjuk, és ugye ezáltal lesz az, hogy jó ropogós lesz az alja. És akkor megnézzük az elsőt, hogy hogyan sikerül. Ami még ugye ide van készítve, az egy kis víz, mert ugye az ujjadat be kell vizezni, amivel körbe mész itt a kis tésztánál, és ezáltal ugye össze tudod zárni. Na hát már én is rögtön elrontottam, úgyhogy egy kicsit visszaveszek. Hogy ugye szépen össze tudjam zárni. És első körben mindenképpen csak ezt csináld, hogy így összezárod, és innentől kezdve úgy díszítgeted, vagy formázod, ahogy te szeretnéd. Én ezt a klasszikus vonalat szeretem, hogy így egy pici valami formát csinálni neki. Ez az első alkalommal borzasztóan néz ki, de a harmadik, negyedik után már így rájössz arra, hogy hogyan is kell ezt csinálni, és akkor szebbek lesznek. És akkor egy picit, amint mondtam, rakunk rá egy kis kukoricakeményítőt, és sorakoztathatjuk őket. Most végül ennyit csináltam meg így első körben, ez ugye 2, 4, 6, 8, 16, 24 darab gyóza, ez kettőnknek egy evésre bőven elég.
Viszont maradt még azért rengeteg hús, illetve 16 darab lapocska. A lapocskákat szerintem le fogom fagyasztani, és ez egy következő evésre teljesen jó. De lehet, hogy azt is fogom csinálni, hogy már betöltöm őket, és lefagyasztom így, még soha nem csináltam, viszont ez egy jó lehetőség arra, hogy kipróbáljuk, hogy ez milyen is, hogyha akkor úgy veszem elő, és próbálom meg kisütni, úgyhogy szerintem, hogyha ezeket megettük, tehát megebédeltünk, akkor utána azokat is betöltöm majd. És hát ugye, ami a gyózának ilyen kis kiegészítő eleme, az, amiben ugye belemártogatjuk, ez 2 elemből áll, rizsecet és szójaszósz. Végre eljött az a pillanat is, hogy megsütjük a gyózákat. Fontos, hogy ezt egy olyan serpenyőbe csináljátok, amit időközben ugye le tudtok fedni, hisz ugye a saját gőzében fog a tészta megpuhulni, illetve a hús átsülni, illetve ide kell készíteni egy kis vizet, amivel ugye ezt a gőzt majd csinálni fogjuk. Nem túl magas hőfokon, tehát nekem 9-es a maximum, és egy 7-esen fogom ezt csinálni, hisz ugye nem forgatjuk a gyózákat, ezért nem szabad, hogy ugye odaégjen az alja. De szerintem most már mehetnek is bele. Az elején még ezt nyugodtan kis kézzel, ugye látjátok, hogy kis keményítő van rajta. És akkor ezt a kis kakuktojásomat, ezt ide rakjuk középre. Nem tudom, mennyire látszik, egy picit kezd barnulni, úgyhogy az első adag vizet hozzárakhatjuk. Ha ti most csináltok esetleg először, akkor azt javaslom, hogy egy ilyen 4 evőkanállal kezdjetek belerakni. Most ezt már egy kicsit érzésből csinálom. És rögtön le is kell fedni. Na, egyszer ránézzünk, mert a víz úgy látom, hogy már elpárolgott. Igen, de még egy pici vizet rakok hozzá. És akkor nincs megállás, jön a következő adag. Na, meg is ebédeltünk. A maradék husit, ami volt még, azt kisütöttem ugyanabban a serpenyőben, amiben a gyózákat is csináltam, illetve a maradék husi ezen felül, meg ugye a tésztákat, azokat akkor megtöltöttem, és most le fogom fagyasztani. Ha megfagyott, akkor leszedem erről a tálcáról, és berakom egy másik dobozba, de először így akarom lefagyasztani, hogy ne érjenek egymáshoz, hogy semmiképpen ne ragadjanak össze. Ezt meg valószínűleg holnap fogjuk megenni ebédre, ehhez fogok főzni majd még rizset, illetve szerintem csinálok valami kis minimális levest, hogy akkor tényleg elég is legyen. El is érkeztünk az utolsó ebédhez, vagy hát ételhez, amit készítek a mai napon. Mint mondtam, a tegnapi gjóza töltelékhez már beáztattam a rizset, azt fogom kifőzni, illetve csinálok miszólevest. Ezt a világos miszópasztát szoktuk mi használni. Nagy ritkán veszünk a sötétből is, és akkor így keverjük, mert olyan receptek is vannak, de a legjobban ezt a világosabb miszót szeretjük, és ehhez is ugye megy majd egy tasak dasi. A víz már forr,
Mindjárt mutatom, hogy mi az, amit még belerakunk, mert majd megnézem a mélyhűtőben, hogy milyen fajta ilyen kis hal golyóink, pasztáink vannak, amivel egy kicsit ki tudom egészíteni a levest. Erre esett végül a választás. Ezek ilyen rák golyócskák, tehát ugye a rák le van így passzírozva, és golyócskák lesznek belőle formázva. Ennek csak az a lényege, hogy belerakod a már majdnem elkészült miszó levesbe, és hogy melegedjen fel, tehát ezt nem kell órákig főzni, tényleg egy 10 perc és kész a leves, úgyhogy ezzel fogjuk enni a rizses susit. Na, végül úgy döntöttem, hogy 2 levél káposztát megmostam, és ilyen kisebb cafatokra téptem, és ezt még belerakom. Ezzel is egy kicsit gazdagítjuk a levest. Közben a golyócskák is ugye így szétváltak már egymástól, és egy 5 percig még így főzöm szerintem kb. Először mindenki kap 3 kis golyót, egy kis káposztát, Én ezekkel a jelenetekkel búcsúzok is mára. Remélem, hogy tetszett a videó, hogyha igen, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok, illetve hogyha nem szeretnétek lemaradni jövőben videókról, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!